Sziasztok! Ebben a videóban nem lesz sütés-főzés, ebben a videóban inkább arról fogok nektek beszélni, hogy nekünk milyen vásárlási szokásaink vannak, kizárólagosan élelmiszerekről lesz szó, illetve megnézzük, hogy júniusban mennyit költöttem élelmiszerekre, és összehasonlítjuk egy novemberi kiadással, amiről amúgy készült annó videó, de azóta nem is csináltam ilyen havi összesítőt, és a múltkori, hát most nem tudom melyik múltkori, de egy pár héttel ezelőtti Lidl-ös videónál ott ugye rácsodálkoztam arra, hogy ugye mennyit költöttem egy héten élelmiszerekre, pedig úgy gondoltam, hogy semmi olyan nagyon extrát nem vettem. Akkor beszéltem arról, hogy ha esetleg érdekel titeket, akkor csinálhatnék megint egy ilyen 4 hetes összefoglalót, és akkor sokan írtátok, hogy ez titeket érdekelne, úgyhogy köszönöm szépen. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy akkor nincs is jobb alkalom, mint hogy a júniusi hónapot megnézzük, hogy mennyit költöttem összesen, és akkor ezt összehasonlítani novemberrel, változtak-e esetleg ugye a vásárlási szokásaink, vagy sem, és hogy amúgy majd így a jövőben mire szeretnék jobban odafigyelni, ha vásárolok dolgokat. Úgyhogy ez a videó erről szólna, ez inkább ilyen beszélgetős videó lesz, és itt van előttem a laptop jegyzetekkel, hogy egy kicsit igyekezzek strukturáltan beszélni, és ne nagyon kalandozzanak el a gondolataim, tehát legyen eleje meg vége a videónak. Úgyhogy kezdjünk is bele. Akik már régóta néznek, ők nagyjából tudhatják azt, hogy milyen vásárlási szokásaink vannak, de azért ilyenkor, ilyen újfajta videóknál mindig akadnak új emberek, akik csatlakoznak és rátalálnak a csatornámra. Szóval gondoltam, egy kicsit arról beszélnék, hogy mit, miért és hogyan vásárolunk. Ugye 90%-ban én azt mondom, hogy a Lidl-ben vásárolok, és ennek egyszerű oka van, az van a legközelebb. És tudom, nagyon sokszor írjátok kommentben, hogy csak is piacról kell vásárolni, termelői piacokról, vagy hogy a multikat teljes mértékben kerülni kell. Ezzel ugye csak az a baj van, hogy nem mindenkinek van a közelben piac, vásárcsarnok, vagy akár ilyen kisebb termelői piac, ahol biztos vagy abban, hogy a néninek a hátsó kertjében termett meg minden, mert azért nagyon sok vásárcsarnokban zöldséggyümölcs ugyanarról a helyről jön, mint ahonnan a Lidl is megveszi a dolgokat. De ez ugye nem mindenkinek adatik meg, hogy esetleg ilyen helyekre elmenjenek, és most igen, tudom, Budapesten lakok, és itt sok piac van, vásárcsarnok, de azért mégsem van annyira közel, mint például most egy Lidl is ugye hozzám, és ezért is van az, hogy egyszerűen nem tagadom, a kényelem szempontja miatt is van az, hogy oda megyek el, oda könnyebb, hamarabb bejutok gyalog is, vagy kocsival, minden ott van egy helyen. Tehát, hogy Szerintem nagyon sokan vagyunk ezzel így, hogy ezt a kényelmet meg a gyorsaságot figyelembe vesszük, mert nem mindenki teheti meg, hogy egyrészt, mint mondtam, ugye 90%-ban a Lidl-be járok. Én nem annyira látom értelmét annak, hogyha csak nem tudom, a tej olcsóbb az Aldiban, vagy a Pennyben, vagy nem tudom, hogy akkor csak a tej miatt oda elmenjek, mert az ott olcsóbb. Persze vannak, akiknek fontos az, hogy tényleg minden forintot nézzenek. Szerencsésnek tartom magam, hogy nincsen erre szükség. Ettől függetlenül nézem az árát a termékeknek, nem arról van szó, de az, hogy most 4-5 helyre menjek el mindig vásárolni, mert hogy akkor itt az olcsóbb, ott az olcsóbb, ennek úgy nem látom értelmet. Tehát rengeteg idő és energia az, hogy ezeket bejárjad. Úgyhogy én maradok ennél a felállásnál, amit úgymond most is csinálunk, ami nem jelenti azt, hogy nem szeretek új dolgokat kipróbálni, tehát hogyha akár ugye egy videó miatt is elmenni valamiért a Spárba vagy a Tesco-ba, nagyobb utazás, de hogyha van lehetőség valami újat kipróbálni, akkor azért megteszem azokat az utakat. Illetve tudjátok, hogy a Kiflitől is szoktam rendelni, mert amúgy meg ugye kell a változatosság. Szóval erről ennyit, hogy ugye mi úgymond a Lidl-t preferáljuk, ezért van az, hogy ilyen bevásárlós videóim vannak nagy részt. De amúgy miközben itt blablázok, nyugodtan írjátok meg, vagy kommenteljetek arra, amit mondtam, és én nagyon szívesen veszek amúgy minden kommentet, észrevételt, kijavítást, amennyiben az ugye a kulturált körülmények között van. De a lényeg, hogy kíváncsi vagyok, hogy amúgy ti hol szoktatok rendszeresen vásárolni,
mert ugye van, akinek meg Lidl nincs a közelben egyáltalán, tehát azoknak az ilyen bevásárlós videóim valószínűleg egyáltalán nem érdekesek, hisz ugye soha nem fognak eljutni a Lidlbe, de én meg ugye oda jutok el leginkább. Na, én azt gondolom, hogy eleget beszéltem a Lidlről. Amit még így a vásárlásokkal kapcsolatosan, hogy heti egyszer megyek el bevásárolni. És én azt gondolom, hogy 99%-ban ezt teljes mértékben tartom is, mert most már egyre jobban tudom azt, hogy mi mennyi mindent fogyasztunk egy héten, mire vannak igényeink. Nincsen az, hogy most mondom azt, vasárnap elmegyek a Lidlbe, és akkor szerdán, jaj, még ki kell menjek ezért, mert ezt nem vettem. Én egész jól megtervezem már az adott hetünket, hogy miket fogunk enni, meg tudom tervezni azt, hogy mi mindenre van szükségünk, és tényleg nagyon ritka az, hogyha valamiért esetleg ki kell menni, de akkor biztos, hogy valami olyasmit csinálok, amit nem terveztem be, vagy jönnek vendégek. Csak ekkor szoktunk hétköznap kiszaladni a boltba, de ez tényleg nagyon ritka. Meg én azt is gondolom, hogy azzal, hogy így egy hétre előre megtervezem a hetünket, sokkal kevesebbet is költök. Tehát, hogy így sem költ az ember keveset, én azt gondolom, egy heti bevásárlásnál, de ugye azzal, hogyha újra el kell menni a boltba, nagyobb az esély arra, hogy nem csak azt veszed meg, ami miatt esetleg be kell szaladni, hanem ugye veszel valami mást is, amit ugye nem terveztél, és amúgy lehet, hogy nem is annyira fontos. Tehát, hogy szerintem ilyenkor van az, hogy könnyebben beesik a kosárba olyasmi, amire nem biztos, hogy szükség lett volna, és akkor ugye azok plusz kiadások. Na már most ez nem azt jelenti, hogy az ember vonjon meg magától mindent, és mert van, hogy megkívánsz dolgokat, és ez teljesen rendben van, hát mi is vagyunk így. Én is megyek egy bevásárlólistával, és akkor max a bevásárlás egy nagyon picit tér el attól, amit esetleg venni akartam, mert valamit beleraktunk a kosárba, amit ugye megláttunk, már régen ettünk, és eszünkbe jutott, és akkor beletesszük, de ez tényleg nagyon, nagyon ritka. Amit még talán ugye nem mondtam itt az elején, és azoknak, akik újak esetleg, hogy ugye mi csak ketten vagyunk, tehát mindig ugye 2 főre vásárolok egy adott hétre. Mi nem nagyon szoktunk venni üdítőket, chipseket, ilyen nasolni valókat, tehát amik ilyen édes rákcsák, csokik, meg hasonló. Az elmúlt tényleg most már jó pár évben teljesen leszoktunk erről, mert egyrészt a chips után én mindig észrevettem, hogy felfújódok tőle, a csokitől meg teljesen elkezdett mindig kipattogni az arcom, tehát hogyha táblacsoki eszek, és akkor én inkább, hogyha úgy van, hogy valami édesre vágyunk, vagy valami nasolnivalóra, azt megcsinálom. Tehát vagy sütök egy sütit, vagy valami sósat, és akkor azt inkább megcsinálom, mint hogy úgymond táblacsokit tegyünk, mert nem az van, hogy nem szeretem, és hogyha valaki hoz ajándékba, természetesen el fog fogyni, de magunknak egyáltalán nem vásárolunk ilyeneket, meg mondom ugye üdítőket se, mi itthon mindig is, most már szerintem 5-6 éve legalább szűrt vizet iszunk, és akkor én néha veszek citromot, amivel meg egy kicsit így megízesítem, de például Ákos egyáltalán nem vágyik ilyen ízesített üdítőkre vagy hasonló. Az a jó tényleg, hogy nagyon hasonló az ízlésünk, amiket ugye szeretünk, ételek. Egy-két dolog van, hogy én valamit megkívánok, és azt esetleg ő nem szereti, de akkor én azt mondom, hogy megcsinálom magamnak, de akkor úgymond csinálok neki is más, de ez nagyon ritka. Tehát, hogy szerintem ilyen szempontból is szerencsések vagyunk, hogy nem az van, hogy folyton, nem tudom, 2 félét kell főzni, mert hogy nagyon különbözik az étkezési szokásunk. Tehát ugyanazokat szeretjük, nem nagyon vagyunk válogatósak, nem is szeretünk pazarolni. Tehát, hogyha most ugye valamit megfőztem, és az esetleg végül 3 napig esszük, akkor 3 napig esszük azt. Nem kell tényleg mindig többfélét főzni, jelenleg így, hogy ketten vagyunk. És ugye ez megkönnyíti azt is, hogy a vásárláskor az kerül szinte csak a kosárba, amire ugye szükségünk van. Ugye nem veszünk ilyen nasikat, chipseket, de ugye cserébe szeretjük ezeket a magokat, amik meg ugye nem a legolcsóbbak, tehát ugye most ezek a vegyes diófélék, cashew dió, meg hasonló, ezeket ugye nagyon szeretjük, de például ezt is akkor úgy veszem a Lidlben, amikor tudom, hogy vannak ezek az XXL kiadások, amikor ugye sokkal olcsóbb, mint hogyha mindig ilyen kis kicsi kiszerelésben venném meg. Tehát szoktam előre figyelni az újságban, hogy mikor lesz az, hogy ezt ilyen mennyiségben lehet venni, és akkor veszek 2 zacskóval, és akkor az kitart egy jó darabig, mire kb. Újra lesz ilyen akció. Ha már így az akciókról beszélünk,
Szoktam figyelni az akciókat, de nem hagyom, hogy teljes mértékben befolyásolja a bevásárlásomat, mert ugye ebben a Lidl újságban is, és ugye ezt tudom felhozni példaként, de valószínűleg ugyanez van minden másik újságnál is. Kb. 2-3 naponta mindig valami más akció van. És hogyha te mindig bemész a boltba, amikor az adott dolog akciós, akkor ugye ott van az esély, amiről már ugye beszéltem, hogy ismételten belekerül valami a kosárba, amit amúgy nem akartál venni, de te bementél amiatt az akciós termék miatt. Tehát, hogy ugye ezek az akciózások, ezek ugye tényleg csak azért vannak, hogy becsalják az embereket a boltba, és akkor abban bíznak, ugye, hogy nem csak azt a terméket veszik meg, hanem ugye mást is, és ugye én azt gondolom, hogy az esetek többségében ez így is van. Figyelem, meg szoktam nézni, de akkor lehet, hogy eldöntöm, hogy oké, ez a szerdai nap, ez jobbnak tűnik, mint hogyha most nem tudom, hétfőn vagy kedden mennék el a boltba, és akkor szerdán megyek el, de akkor nem megyek már el többször, hanem majd csak jövő héten legközelebb. Szóval értitek, tehát, hogy inkább ilyenkor mérlegelni szoktam, hogy melyik az az akció, ami jobban megéri, hogy most én esetleg bemenjek a Lidl-be bevásárolni. Tehát például ugye a Lidl Plusszal is kapsz, nem tudom mennyiféle kupont, hogy 30%-kal olcsóbb ez az édesség, az az üdítő, meg mit tudom én, ezek miatt nem szoktam bemenni. Sőt, van, hogy ha ajándékkupon van, és az olyasmi, amit amúgy mi nem eszünk, tehát tényleg chips vagy hasonló, akkor én azt nem szoktam kiváltani. Tehát, hogy most ez lehet, hogy pazarlás, és úgymond valaki meg örülne neki, mert ajándék, de miért hozzam haza, és csak azért is egyen meg azt, amit amúgy nem szeretek, vagy nem szeretnék a szervezetembe tenni, mert amúgy meg ugye nem annyira egészséges, én ezeket például nem szoktam kiváltani. Vásárlások során azért tényleg figyelek arra, hogy legyen ugye mindig gyümölcs meg zöldség vásárolva, jó mennyiségben fogyasztunk, habár kaptam már kommenteket, hogy ők ezt a zöldség meg gyümölcs mennyiséget, ezt 2 nap alatt megeszik. Jó, hát lehet, hogy nem ketten vagytok, és akkor persze, hogy elfogy hamarabb, de te tényleg nem tudok megenni minden nap egy banánt meg egy almát, lehet, hogy kellene, de egyszerűen nem is kívánom, és azért én azt gondolom, hogy figyelni is kell a szervezetedre, hogy mit mond, hogy mire van szükséged. Szinte minden este amúgy megeszünk egy almát így felesben, mert az úgy jól esik, és akkor most jöhettek kommentálni, hogy ne este egyél gyümölcsöt, nem tudom, savad lesz. Este esszük az almát, és ez így is fog maradni. A banánt is ugye általában ilyen délutáni nasinak szoktuk enni, vagy hogyha a zapkásánkba szeretnénk rakni. Ugye mangót meg áfonyát veszek mindig fagyasztottan, ugye az is a zapkásához, tehát azt is ugye reggelente esszük. Tehát reggel mindig eszünk egy kis gyümölcsöt, meg este is, és ugye zöldségeket meg általában vacsorára szoktunk enni, amikor ugye ilyen hideget fogyasztunk. Egyrészt mi sem mindig így étkeztünk, tehát azért az ember a korral kicsit bölcsebb lesz, vagy nem tudom. Tehát én azt gondolom, hogy az elmúlt 5-6 évben van az, hogy úgy tényleg jobban odafigyelünk erre, hogy ne legyen annyi üdítő fogyasztva, meg hasonló. Észreveszem magamon, hogy sokkal jobban érzem magam. Ez tudjátok olyan, hogyha nem dohányzol, akkor nem hiányolod a cigit. Tehát én nem iszok ilyeneket, vagy mi nem iszunk ilyeneket, ezért nem is hiányoljuk. Tehát egyáltalán nincsen bennem az, hogy hú, most úgy innék egy traubit. Persze iszunk ilyeneket, hogyha jönnek vendégek, mert akkor veszünk hasonló dolgokat, vagy úgymond ők hozzák ezeket, és akkor ugye itt marad, és hosszú-hosszú ideig tart, még ezek ugye elfogynak. Ami még ugye esetleg így a vásárlási, meg az étkezési szokásainkhoz egy kicsit kapcsolódik, az az, hogy ugye ezt a heti menüt ugye megtervezem. És tényleg erre is odafigyelek, hogy változatos legyen különböző hús, tehát csirke, sertés, hal, vagy egyáltalán húsmentes étel, tehát ugye valami vegetáriánus vagy vegán étel legyen, mert ezt is úgy észreveszem, hogy egy idő után úgy vágyom is arra, hogy ma húsmentes napot tartsunk, vagy akár 2 napig is, és szerintem ez is ugye, hogy a menüt megtervezem, sokat segített abban, hogy a szervezetem ezt meghálálja. És ugyanez nem csak úgymond a húsoknál, de ugye a köreteknél is, hogy valamelyik nap rizs legyen, mármint, hogy 1-2 napig, attól függ ugye, hogy mekkora adagot csinálok, akkor legyen a héten tészta, vagy legyen a héten
krumpli, tehát hogy ugye ezeket is így váltogatni, vagy valamilyen hüvelyes, ugye erről is már beszéltem párszor, hogy igyekszünk ezeket is ugye gyakrabban bevezetni az étkezésbe. Tényleg jó érzés is, és nem az van, hogy nem tudom, hétfő-kedden rizses ételt ettem, akkor mit tudom én, szerda-csütörtök tésztát, és akkor pénteken megint rizs, tehát hogy úgymond picit, hogyha változatosabb, akkor az ember jobb ízűen is eszi ezeket az ételeket. Azt gondolom talán, hogy így a vásárlási, étkezési szokásokról eleget beszéltem. Ha esetleg valamit kihagytam, és esetleg érdekelt titeket, akkor mindenképpen, nem tudom, írjátok meg kommentben, és mint tudjátok, tényleg szinte minden kommentre szoktam válaszolni, ha valami még esetleg érdekelne titeket. Akkor most röviden beszélnék arról, hogy megnéztem ugye ezt a novemberi videómat, ahol ugyanígy 4 hét Lidl vásárlásait összegeztem, és akkor ott 89 000 forintot fizettem egy hónapban kettőnkre. Na hát most lehet tippelni, hogy a júniusi az mennyi lett, ha valaki elkezdi összeszámolni a júniusban feltöltött Lidl-ös vásárlásokat, de a lényeg, hogy hát sokkal több lett. És az egyik fő ok az talán az, hogy a júniusban ugye a kiflitől is rendeltem, illetve volt egy grillezés is, ahova több barát is átjött. Ez ugye nem volt novemberben, de ettől függetlenül része volt ugye a júniusi kiadásainknak. Júniusban 140 000 forintot költöttem összesen élelmiszerekre, ebből 24 500 forint volt amúgy a kifli vásárlás, amiben ugye, mint láthattátok, volt egy nagyobb termék, ez a szűrt víz patron, vagy nem tudom, minek mondjam most, ugye abban 6 darab van, az ugye több mint 12 000 forint volt, de hát az is ugye, mi a vizet isszuk, és nem más, tehát van, aki ugye kartonszámra veszi a vizeket, mi ugye nem, tehát ezért úgy gondoltam, hogy az teljesen úgy fair, hogyha ez ugye benne van, annyi, hogy ugye az a mennyiség az 6 hónapra elég. Na mindegy, szóval 140 000 forint volt összesen a június, ebből 24 500 volt a kifli. Ettől függetlenül, ha most a kiflit valamiért ki is venném, hogy esetleg jobban csak a Lidl vásárlások legyenek jelen, akkor is ugye több a novemberinél, és amúgy megnéztem a novemberi videót, így végigpörgettem, hogy nem sokat változtunk vásárlási szokások terén, hasonló termékeket vettünk, hasonló hetek voltak így étkezés szempontjából, szóval ez alatt, a rövid idő alatt, ami ugye, hát nem tudom most mennyi, 9 hónap hirtelen fejben kiszámolni, ugye most július van, azért az egy elég nagy különbség. Hát bízom benne, hogy most egy kicsit megáll ez az őrület, mert nem egyszerű. És mi még mondom, abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy nem az van, hogy tényleg éjjel-nappal az akciós dolgokat nézem, és csak olyat veszünk, ami akciós, mert azért szeretjük a finom felvágottakat, a drágább húsokat, tehát hogy ugye például a darált húsból is én nem tudom, 20% zsírtartalmú sertéshúsos darált húsit veszem meg, hanem szeretem ezt a vegyes sertésmarha darált húst, és hát az ugye rögtön egy 1000-essel drágább. Szóval értitek, tehát lehet, hogy nem veszünk ilyen, nem tudom, rákcsákat, meg nasikat, vagy üdítőket, amik ugye plusz összeget jelenthetnének, viszont ugye akkor más élelmiszerek terén meg ugye azért nem szoktam a legolcsóbbat megvenni, de ez mindig is így volt. És akkor, hogy egy kicsit így a jövőről beszélni, hogy amire talán egy picit még úgy jobban oda szeretnék figyelni, az az, hogy kevesebb, hát ilyen ultra feldolgozott, felvágottakat vegyek, mint ugye párizsi vagy virsli, meg a társai, és kicsit tényleg jobban odafigyelni arra, hogy így a felvágottak terén úgymond megvásárolok, hogy a hústartalmat jobban nézni, és tisztában vagyok vele, hogy ez ugye csak azt fogja jelenteni, hogy ugye drágábbak lesznek a vásárlásaim, de tényleg az ember annyi mindent olvas már ugye ezekről a termékekről, úgyhogy igyekszem így a jövőben kitalálni azt, hogy ezeket ugye mikkel lehetne helyettesíteni. Mi ugye nagyon szeretjük úgymond ezeket a disznóságokat, tehát ugye, hogy a szalonna, a sonka, tehát hogy amit ugye ilyen tömbben tudsz venni, és nem a lecsomagolt, szeletelt, feldolgozott sonka.
a kolbászok, amik ugye jobb minőségűek, tehát lehet, hogy ha nem is piacra, de henteshez esetleg gyakrabban fogok menni, még hogyha az is egy picit messzebb van, de lehet, hogy akkor úgymond ott meg ráveszem magam, hogy elmenjek, és erre kicsit jobban odafigyeljünk. Amit még esetleg tudhattok, az az ugye, hogy például kenyeret, bagettet, bagelt, ilyeneket, tortillalapot már nagyon ritkán veszek, mert mindent itthon csinálok, ugye kenyeret azt kovászolom, bagettet is, kovászos bagettet csinálok, bagelt azt most már ugye pikpak megcsinálok, görög joghurtosan, tehát hogy tényleg ezeket most már igyekszem itthon megcsinálni, hogy ne a nem tudom 600 forintos félkilós kenyereket vegyem, és amúgy meg nagyon élvezem. Itt is azért azt mondom, hogy szerencsére megadatik az idő, hogy ezekkel ugye foglalkozzak, és ezt ugye megcsináljam, tehát hogy tudom nagyon jól, hogy a kovászolás az nem egy kis munka, mert nekem is van néha, hogy elfelejtem, és délután 4-kor jut eszembe, hogy holnapra nincsen kenyér, és akkor délután 4-kor már, ha nekiállok begyúrni kenyeret, akkor azt valószínűleg késő estig kell vele foglalkozni, hogy ugye másnap kisüthessem. Szóval tényleg előre kell ugye tervezni, hogy ezeket ugye meg tud csinálni. Talán amiről nem beszéltem még, aztán majd max kivágom, hogyha már nem tudom, említettem, most hirtelen már egy jó ideje beszélek, és már nem emlékszem, hogy mit mondtam a videó elején. Szóval a pazarlás. Én azt gondolom, hogy azzal, hogy egész jól tisztában vagyok azzal, hogy mi mennyit fogyasztunk egy héten, szinte semmit nem pazarlunk, és itt most a főételekre is gondolok, a felvágottakra, a hidegekre, bármi, ami a hűtőben van, vagy a spájzban, nem dobunk ki szinte tényleg semmit. Tehát, hogy ez nem mindig így volt, mert azért régen, amikor még fiatalok voltunk, azért nem figyeltem annyira oda ezekre, de tényleg az elmúlt években sokkal jobban odafigyelünk erre, hogy ne dobjunk ki dolgokat. Tehát volt régen, hogy megmaradt ugye főétel, beraktam a hűtőbe, és akkor ott állt még 3-4 napig, senki nem akarta megenni, és akkor ki lett dobva. Én nem szoktam lefagyasztani készételeket, tehát amit én itt elkészítek, mert mindig annyit csinálok, amit tudom, hogy 2 nap alatt szinte biztos, hogy megesszük. Nagyon ritka az, hogy valamit készítettem, és végül 3 napig esszük. Már ezt is egész jól tudom, hogy mi az a mennyiség, amit ugye elfogyasztunk hogyha most itt van egy fél kiló sertésszűz pecsenye, csinálok hozzá krumplipürét, meg padlizsát, mert ma ez lesz az ebéd, akkor tudom azt, hogy ezt 2 nap alatt meg is esszük. Nem szoktam odáig eljutni, hogy lefagyasszak valamit, és amúgy megmondom őszintén, ha viszonylag sok mindent mindig lefagyasztok, akkor én úgy érzem, hogy már elvesztem azt, hogy miből mennyi van a mélyhűtőben, ha túlságosan tele van pakolva, akkor ugye már nem átlátható. Én amúgy most már, régen nem csináltam ezt, tényleg mindent felcímkézek, hogy egyrészt mi van az zacskóban, és hogy mikor került be a mélyhűtőbe. Szóval tényleg szinte semmi nem kerül ilyen készétel formájában lefagyasztásra, és akkor most kérdezhetitek, de Kata, akkor mi van a mélyhűtőben? Van, ugye egyrészt a fagyasztott gyümölcsök vannak a mélyhűtőben, vagy hogyha valamilyen húsból, most ugye csirkemmel, meg sertés, meg hasonló, nagyobb mennyiséget veszek, mert amúgy meg tényleg jó áron volt, akkor abból ugye porciózok le már így előre olyan mennyiségű adagokat, amiből tudom, hogy ugye elkészül egy étel, és akkor az van bent a mélyhűtőben, de én nem rakom tele a mélyhűtőmet, mert egyszerűen nem azt mondom, hogy nem jó érzés, hogyha tele van a mélyhűtő, mert hát most ez így kimondva szörnyen hangzik, hogy nem akarom, hogy tele legyen étellel, de hogy számomra akkor az nem átlátható. És akkor úgymond vannak természetesen ilyen fagyasztott zöldségek is, tehát hogyha vettem cukorborsot, vagy spenótot, meg társait, ott is úgy van, hogy lehet, hogy vettem egy zacskót cukorborsot, de nem mindent használok fel, tehát hogy ilyenekkel van nem tele, de ilyenek vannak a mélyhűtőben. És amúgy ugyanez az elméletem a hűtőnek a normál részlegéről is, hogy nem szeretem azt, hogyha zsúfolásig van tele mindennel, és nem is szokott,
Mert ugye, ha főzök valamit, és ugye abból marad másnapra is, akkor kell, hogy hely legyen azoknak az edényeknek, vagy dobozoknak, amiben ugye elrakom az ételt. Én szeretem azt, hogyha például, ha be is vásároltunk, hogy még van egy polc, ami üres. Most ez is ismételten biztos hülyén hangzik, de hogy akkor tudom, hogy a héten ott lesz hely oda pakolni az ilyen dobozolt ételeket. És azt is szeretem, amikor látom azt, hogy mielőtt elmegyünk újra a Lidlbe bevásárolni, hogy mi minden fogyott el, vagy hogyha szinte teljesen üresre fogyasztottuk a hűtőt, akkor tudom azt, hogy semmi nem ment kárba, és hogy elfogyott minden. És ez nem jelenti azt, hogy éhezünk, mert hogy elfogyott minden a hűtőben, hanem pöpecre kiszámolom azt, hogy mire is van szükség. És most lehet, hogy miután ezeket így hallom hangosan kimondva, hogy ilyen kattantnak gondoltok, de nekünk ez tökre bevált, hogy tényleg erre odafigyelünk, hogy most csak azért, mert nem tudom hányféle felvágott akciós, és akkor azokból bevásárolok, és akkor azok itt állnak. Én minden felvágottnál mindig nézem, hogy meddig jó. Főleg, hogyha valamiből esetleg többet veszek, mert akciós, akkor az még minimum 2 hétig jó kell, hogy legyen, csak akkor veszem meg, vagy veszek többet. A következő hétre is ugye akkor maradjon. De remélem most ezt így értitek, hogy mire utalok, és tisztában vagyok vele, hogy ha minél többen vagytok egy háztartásban, akkor ez nem feltétlenül kivitelezhető, hisz ugye minél többen vagytok, több az igény, hogy mi legyen a hűtőben, mások az ízlések, szóval én most csak tényleg arról tudok beszélni, ugye, hogy mi ketten vagyunk, és hogy nekünk ez a rendszer, amit úgymond bevezettünk, ez úgy bevált. Még egy kicsit visszatérve ugye itt az összegre, amennyit ugye mi költöttünk júniusban, szerintem azt fogom csinálni, hogy a júliust is ugyanígy dokumentálom, mert amúgy meg én mindent felírok, hogy hol mennyit költöttünk, hogy akkor a júliusról is csinálok egy ilyen összehasonlítást a júniussal, mert lehet, hogy a július az kevesebb lesz, főleg a Kiflinek is köszönhetően, hisz ugye ott vettem sok tartós élelmiszert, ugye tésztákat, meg hasonló. Úgyhogy szerintem a júliusiról is fogok egy ilyen összehasonlítást csinálni. Azt lehet, hogy majd egy ilyen Lidl bevásárlós videónak a végére teszem, amikor az utolsó júliusi bevásárlás volt, hisz ugye arról nem kell már most itt külön leüljek, és elmondjam az összeget, hanem akkor esetleg már ott ezt így bevágom, de majd biztos a címből látni fogjátok, hogy az egy ilyen havi összehasonlítás lesz. Kíváncsi vagyok, hogy amúgy, amiket így mondtam, mennyire tudtok ezzel azonosulni. Természetesen azt is írjátok meg, hogy ti hányan vagytok a háztartásban, és hogy ennek megfelelően nálatok mennyire jön ki a havi kassa. Szoktátok egyáltalán ezt így vezetni? Meg szoktátok-e nézni azt, hogy akkor oké, előző hónapban mennyit költöttünk élelmiszerre? Mert természetesen az élelmiszereken kívül mi is ugyanúgy veszünk tisztítószereket, háztartásbeli dolgokat, meg ilyeneket, de mint tudjátok, ez a csatorna inkább erről szól, tehát hogy most nem fogok jönni a DMS, vagy a Fressnapfos, vagy a nem tudom, ekofeminis bevásárlásaimmal, én úgy inkább erre a konyhai dolgokra koncentrálok, ami ide szükséges. Tényleg kíváncsi vagyok, hogy ez nálatok hogy van, és most igen, tudom, majd sokan biztos írjátok, hogy nem tudom, 2 évvel ezelőtt mennyivel jobb volt, és az a baj, hogy a jelenben vagyunk, és ezzel kell most megbirkózni. Úgyhogy remélem, hogy főleg majd miután megvágom ezt a videót, hogy volt értelme ennek a videónak, és összeszedetten el tudtam mondani így a kis gondolataimat, amik így a fejemben voltak ezzel kapcsolatosan. Remélem, hogy valakinek esetleg hasznos volt, de hogyha tetszett már, annak is nagyon örülök, és megköszönöm, hogyha lájkoljátok a videót, és ugye nem szeretnétek lemaradni főzős, sütős, vásárlós videókról, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!